Szia! Szia! No, csak összehoztuk. Igen, sikerült. Küldtem többször is ilyen kérést, de valahogy most ért oda. Igen, én is küldtem, aztán valamiért nem akarta az igazat, de nem baj. A lényeg az, hogy Itt ez vagyunk. itt legyen. Egy perc alatt össze is hoztuk. Szuper. Egészen jó. Addig mindenki figyelte egy szépen a csendet. Nem baj. Szia! Sziasztok, üdvözlünk mindenkit. Üdvözlünk mindenkit itt a live-ban. Egyikünk sem egy hatalmas nagy Instagram live-ozó, úgyhogy ezt mindenkinek így az elején, úgyhogy bocsi a kis bénázásért, de úgy gondolom, hogy ettől lett hiteles, és hatalmas teljesen. Amiről mi itt ma tervezünk beszélni, az oxitocin. Elsődlegesen a külsőleg adott oxitocin. Mikor van rá szükség, mikor nincs, milyen tévhitek vannak ezzel kapcsolatban. És azt gondoltam, hogy ez egy olyan téma, amivel kapcsolatban oké, hogy dúlaként tudok azért információt adni, viszont azt gondolom, hogy ez már nem az én kompetenciám. Ezért gondoltam, hogy Bogit megkérem arra, hogy jöjjön és beszélgessünk erről. Azt gondolom, hogy így lehet igazán hiteles információkat átadni. Első körben szeretnélek, Bogi, megkérni, hogy mutatkozz be egy picikét, hogy ki vagy, mi vagy, hol dolgozol, mi az, amit így érdemes lehet tudni rólad. Üdvözlök mindenkit. Még egyszer is, én Pető Boglárka vagyok. 12 éve dolgozom gyakorlatilag most már ezen a nagyon szép pályán, mind állami, mind magánellátásban, egy egyetemi klinikán, és mellette olykor magánintézményekben is, szülés körüli segítőként is, illetve magánellátásnak az ambuláns szegmensében is. Ami még fontos rólam, hogy van egy 2 éves kisfiam, úgyhogy így abszolút személyes tapasztalatokkal is gazdagodtam ebben a témában az elmúlt időszakban. Szuper! Még egyszer köszönöm, hogy itt vagy, és szerintem akkor vágjunk is bele. Írogattunk össze kérdéseket. Menet közben, hogyha valakinek volna kérdése, akkor a live végén majd megválaszoljuk őket, illetve arra is van lehetőség, hogy az eredetileg kirakott poszt alá írjatok majd kérdéseket, és akkor ott is fogunk tudni nektek válaszolni, hogyha most itt esetleg nem is sikerül. Az első kérdés, amit így gondoltam átbeszélni, az lenne, hogy mi a valódi különbség a szervezet által termelt oxitocin és a külsőleg adott oxitocin között, amit ezt már csak zárójelben megjegyzem, mert elég sok helyen hallom, pitocinként emlegetnek, ami, ha jól tudom, ez a gyógyszerkönyvi? Igen, gyógyszerkönyvi neve ennek az anyagnak, de igazából oxitocin. Mesélj nekünk erről, kérlek. Igen, szerintem azért nagyon jó, hogy ezt a kérdést feltetted, Eszter, mert hogy ezzel szerintem nagyon-nagyon sokat találkozhatunk, hogyha így szülés témában kezdünk el olvasgatni, kutakodni, akár a közösségi média felületeken, akár bárhol az interneten. Egy kicsit olyan érzés ez, mint hogyha ebbe a különbözőségbe akarnánk belelátni azt a sok-sok, hát elsősorban rosszat, mert ugye nem olyan túl jó a marketingje ennek a hatóanyagnak. Valójában azért ez egy picit inkább marginális kérdés, hiszen maga a vegyület az abszolút azonos, tehát gyakorlatilag így kémiailag azonos szerkezetű a természetes és a mesterséges oxitocin, bár természetesen a felszabadulásban rengeteg sok különbség van, ami egy nagyon fontos különbség, hogy a természetes, a női szervezet által termelt oxitocin egy pulzatilisen szabadul föl, tehát ugye ez teljesen más, mint egy kvázi folyamatos adagolásnál, mások az erre adott reakciók is, de hát az elsődleges és legfontosabb különbség az, hogy
egy nagyon-nagyon finoman szabályozott, tényleg csodálatos, szuperül kitalált rendszerben szabadul fel a természetes oxitocin, amelyet nyilván nem tudunk sajnos mesterségesen lemásolni, lekövetni. Fontos különbség még az, hogy a véragygáton ez a kívülről adott oxitocin nem jut át, így azok a pozitív, járulékos, elsősorban pszichés hatások nem tudnak kifejtődni, amelyek a természetes oxitocin felszabadulásnál megjelennek. Itt nagyon-nagyon fontos, praktikus dolog is, hogy hát ha így a szülés folyamatát tekintjük, az ugye a fájdalomcsillapítás, hiszen így az endorfinok, amelyek felszabadulnak a természetes oxitocin felszabadulás mellett, azok kiesnek. Tehát tényleg van fontos, és van, szia Aliz, itt közbe köszönnek nekem, tehát van fontos, van jelentős különbség, de hogy összességében én azt gondolom, hogy amikor erről beszélünk, vagy orvosként megítélünk egy helyzetet, akkor nem ez a mérlegelésünk alapja, és azt gondolom, hogy páciensként sem érdemes ezen az úton elindulni, amikor erről a témáról gondolkozunk, mert hogy a különbség nagyon sokszor nem abból fakad, hogy ez egy mesterséges oxitocin, vagy természetes oxitocin, hanem abból a szituációból, amiben állunk, amiben kerültünk, és egyáltalán felmerül, hogy oxitocint kell leadni. Tehát azért az nagyon sokszor nagyban megalapozza a helyzetet. Uh-huh. Jó, szuper. Most, hogy egy picit felhoztad a fájdalomcsillapítás a külsőleg adott oxi mellé, én behoznám a mi vonalunkat egy icipicit. Ugye azt mondtad, hogy nem jut át a véragygáton sajnos ugye a külsőleg adott oxitocin, ezáltal ugye többek között az endorfin sem tud termelődni, ami azért egy elég fontos szerepet tud játszani a fájdalomcsillapításban. Ezt ugye lehet különböző orvosi nem jut eszembe a szó. Orvosilag is lehet ugye a fájdalmat csillapítani, de léteznek nonfarmakológiai megoldások is erre. Például egyébként különböző illóolajok párologtatása is bizonyítottan segíthetik az endorfinnak a termelődését. Ilyenek egyébként például mandarin, bergamot, illetve az én hatalmas nagy kedvencem az a keserű narancsvirágolaj. Ezeket egyébként így egy picit bevetve lehet ezt a fájdalmat akár természetesen is csillapítani, illetve hát ugye meleg víz és hasonlók. Ez az, amit csak így egy picikét hozzá tennék. A következő kérdés az lenne, hogy milyen helyzetekben és milyen módon segíthet a külsőleg adott oxitocin? Mert azért ebben is látok némi. Én azt érzem, hogy azért nagyon sokszor, amikor erről beszélünk, akkor valahogy aránytalanul nagy hangsúlyt kapnak azok a lehetséges szövődmények, azok a teljesen érthető megélésbeli különbségek, amelyek a beavatkozáshoz, vagy sokszor gyakorlatilag a beavatkozás szóhoz kapcsolódnak, és ahogy itt kicsit viccesen mondtam, hogy elég rossz a marketingje magának az oxitocinnak, az nyilván nem véletlen. Itt, ha a fájdalom komponensre térünk ki, azért tényleg nagyon-nagyon sokszor intenzív különbséget élnek meg az anyák az oxitocin adása mellett, amire valóban vannak medikális megoldásaink, vannak természetesebb módszereink, de hogy összességében ez elvitathatatlan különbség, bár azért azt is hozzáteszem, hogy van számtalan olyan megtapasztalás és nagyon sok olyan szüléstörténet az én emlékeim között, amikor nem volt egyébként ennyire éles ez a határ és ez a különbség, és nagyon sokszor ez talán tényleg akkor van, amikor az anyuka is tudott így segítségként tekinteni erre egyrészt, másrészt, amikor tényleg a fájásgyengességnek egy olyan típusa, formája dolgozott a háttérben, ami mellett ő is tényleg úgy érezte, hogy a folyamatnak ez egy abszolút pozitív fordulatát tudta meghozni. Olyankor van talán tényleg egy nagyon markáns különbség, amikor a nulláról, ugye oxitocinos fájáskeltéssel indul a szülés egy indításnál, és mondjuk ha valakinek van egy korábbi spontán szüléses tapasztalata, akkor ez valóban egy nagyon vehemes különbségként élheti meg. Hogy milyen helyzetekben kell, ugye ez volt talán az eredeti kérdés.
Itt az egyik fő csoport, az ugye a szülésindításnak a csoportja, amikor valamilyen orvosi okból, ezek általában ugye megelőző jellegű indikációk, tehát valamiért úgy ítéljük meg, hogy a várandóságnak a továbbviselése az már nagyobb rizikóval jár, mint az a tény, hogy mi mesterségesen megindítjuk a szülést. Ennek lehetnek anyai okai, lehetnek magzati okai, anyai okok között jellemző terhességi magas vérnyomás, cukorbetegség, terhességi cukorbetegség, a magzattal kapcsolatos tényezők között szerepelhet a magzatnak a növekedési elmaradása, vagy épp a nagyon nagy súlyú magzatoknál is fontos ezt az indikációt megemlíteni, illetve ide tartozhat, ha valamiért azt látjuk, hogy a lepénynek a működése már nem megfelelő, de nem annyira aggasztó a helyzet, hogy nagyon akutan egy császármetszés formájában látnánk csak megoldást. Ilyenek lehetnek például még az magzatvíz megfogyatkozásának az esetei, az oligohidramnion egy típusos példa erre, de ezek tényleg csak kiragadott példák, végtelenségig lehetne sorolni. Tehát ez az egyik csoport, amikor ugye az oxitocinhoz nyúlunk. A másik csoport pedig már a szülés folyamatában, vagy a másik kategória pedig a szülés folyamatában, amikor azt látjuk, azt érzékeljük, hogy valamilyen elakadás van. Ugye most nagyon sokat beszélünk erről, hogy ezek nagyon sokszor lelki elakadások. Ez nagyon fontos, én azt gondolom, hogy erről szó esik, és nagyon fontos, hogy a felkészülésnek a része legyen az erre való esetleges felkészülés, vagy azoknak a gátoknak a mérséklése, amik ide vezethetnek. Nagyon fontos, hogy egy szuper felkészülés mellett sem lehet, én azt gondolom, mindenre felkészülni és mindent megdolgozni előre, de fontosak ezek a felismerések. Viszont vannak olyan egyértelmű medikális faktorok, amelyeknél viszont nem tudjuk ezt így a lélektani folyamatokkal magyarázni. Tehát vannak olyan körülmények, amelyek egyértelműen, és ez is egy kicsit szitokszó, hogy fájás gyengeség, de a fájás gyengeség nevű állapothoz mi ilyen például ugye az óriási magzati méretek, a nagyon sok magzatvíz, tehát olyan állapotok, amiben a mély eredendően egy túlfeszült, megnyúlt állapotban van, és valószínűleg nem fog tudni olyan hatékonyan dolgozni. Az anyának bizonyos anyagcserebetegsége is ide sorolandó, a túlsúly is hajlamosíthat például erre, tehát hogy vannak olyan nagyon egyértelmű, exakt fizikai körülmények, amik azért ennek eléggé meg tudnak ágyazni. Tehát a fájás gyengeség, aminek ugye több típusa van, végül is ebbe a végpontba tud ez csatlakozni, ez gyakorlatilag egy olyan helyzet, amit át tudunk lendíteni oxitocinnal. Van a fájás gyengeségnek is olyan formája, amire viszont nem az oxitocin a megoldás, tehát van olyan, amikor valakinek nagyon intenzív nélszehúzódásai vannak, és a szülés folyamatán ez mégsem tud lendíteni, tehát maga a babának a helyzete, a magzati koponya helyzete, és a méhszáj tágassága nem változik. Például erre nem megoldás az oxitocin, tehát erről is fontos beszélni, hogy itt sem univerzális megoldás ez, de nagyon sok helyzetben segíthet. És még egy csoport, így a szülés folyamatában, a magzat megszületése után a lepényi szakban is adódhatnak olyan szituációk, amikor nagy segítség tud lenni vérzéscsillapításban az oxitocin, illetve magának a mélylepényi szaknak, a lepény megszületésének is van egy olyan orvosilag támogatott verziója, amikor gyakorlatilag az oxitocin adogolása mellett történik a lepényi szaknak a vezetése, hogy ilyen szakszerűen fogalmazzak, és ott pedig gyakorlatilag megint csak egy megelőző célú adás van a nagyobb esetleges vérzésnek a minimalizálására. Szuper. Annak külön örülök, hogy a lelki részt behoztad, ugyanis láttam már olyan szülést, illetve kísértem olyan szülést már, ahol volt egy viszonylag jól meghatározható lelki blokk az anyának, ami az aktív szak vége felett az átmeneti szak környékén ütött be Isten igazából, és nagyon kevés oxitocint, nagyon óvatosan, nagyon lassan kapott, és olyan gyönyörűen átbillentette. Pont annyival erősödött fel a fájdalom, hogy ezt a blokkot, ezt ki tudta kapcsolni, és egyébként szerintem egy fél órán belül meg is született a baba, tehát hogy pont azt a minimális kis lökést adta meg ebbe a történetbe,
amire szükség volt ahhoz, hogy ne húzódjon el, vagy ne legyen adott esetben a babának mondjuk baja, vagy szívhangleesés, vagy bármi ilyesmi. Úgyhogy ezt nagyon, nagyon örülök, hogy ezt így behoztad. Az pedig, hogy hát igen, nem lehet felkészülni mindig mindenre. Én nem is szeretem egyébként a felkészülés, illetve a felkészítés szavakat használni. Pontosan azért, mert nincs két egyforma várandóság, nincs két egyforma szülés, és készülni lehet, sőt, én is azt gondolom, hogy kell, de 100%-ban felkészülni nem lehet semmire. Hogy szülésre meg főleg nem. Természetes folyamat, ettől nehéz, de ettől tud szép is lenni, úgyhogy ha jókor és jó mennyiségben van használva, és akkor, amikor tényleg szükség van, akkor tényleg hatalmasat tud segíteni. Van-e olyan helyzet, amikor kifejezetten ellenjavalt, vagy mondhatjuk úgy is, hogy tilos a használata az oxitocinnak? Igen, gyakorlatilag ezek olyan helyzetek, amelyekben abszolút indikációja van a császármetszés végzésének. Tehát amikor semmiképpen nem célunk az, hogy a mély összehúzódásokat potencírozzuk, mert hogy egyértelműen mi magunk komoly szövődményt okoznánk, tehát ha a szülés spontán indulna, akkor is császármetszést kellene végeznünk. Erre például a magzatnak a harántfekvése, erre például a lepénytapadási rendellenességek. Ezek általában olyanok, amelyeket ugye a szülés megindulása előtt is lehet tudni, amelyeket most így elkezdtem felsorolni. Aztán lehet olyan, ami a szülés folyamatában merül föl, például egy lepényleválás gyanúja, vagy egy olyan vérzés, ami egy kvázi ismeretlen eredetű jellegében, mértékében mondjuk a tágulással járó normál vérzést meghaladja, és nem tudjuk kizárni azt, hogy valamilyen nagyon komoly háttere van, mint a lepényleválás. A mélyrepedés gyanúja esetén szintén ezt mondhatjuk. Nagyon fontos, hogy önmagában a császár utáni állapot az nem jelent kontraindikációt az oxitocin adásában, bár tudjuk azt, hogy amennyiben a császármetszés utáni hüvei szülés spontán indul, és tényleg a maga természetességében tudjuk a folyamatot támogatni, az mindig egy szuper dolog, és a szövődményeknek a minimalizálását jelentheti, de bizony még ott is a jókor jó helyen adott oxitocin nagyon sokszor meg tudja menteni a helyzetet, és nagyon sokszor tényleg akár elkerülhetővé teszi a császármetszést, ha ezt most ilyen aspektusból szeretnénk megragadni. Úgyhogy gyakorlatilag, amiket így még tudnánk sorolni, azok mind olyan állapotok, amelyek gyakorlatilag akut császármetszést tesznek szükségessé. A szülés folyamatában ilyen lehet még, amikor valamilyen magzati veszélyállapotot feltételezünk. Ha csak nem, itt annyira a szülésnek már a nagyon finisébe vagyunk, amikor már vagy el sem végezhető a császármetszés, mert már annyira lent van a magzati koponya, vagy tényleg így gyakorlatilag perceken belül, vagy nagyon rövid időn belül az várható, hogy egy kis elsegítéssel megszületik a baba. Na, például ilyenkor is segíthet az oxitocin adása, de ha ettől még időtengelyen a folyamatban távolabb vagyunk, akkor ugye ilyenkor is a császármetszés tud definitíve segíteni. Jó. Mik azok az esetleges kockázatok, amiket így az alkalmazás előtt mérlegelnetek kell, mint orvosnak? Orvosként mérlegelni kell. Tehát én azt gondolom, hogy mindenképpen meg kell ragadnunk azt az aspektust, amiről tényleg így nagyon-nagyon sokat hallunk és olvasunk mindenhol, hogy tényleg az indokolatlan használatot próbáljuk minimalizálni. Most nyilván ez az indokolatlan szó, ez eleve egy nagyon pejoratív, és így annyira benne él a köztudatban, hogy még én is ezzel a szófordulattal és klisével éltem most. De gyakorlatilag inkább mondanék néhány példát, ami szerintem is segít rávilágítani, hogy mennyire nehéz ez sokszor így a szülést kísérőként is megítélni. Erre például egy nagyon tipikus példa szerintem a szülés indulása körüli esetleges beavatkozás vagy támogatás, vagy egyáltalán annak a megítélése, hogy itt egy fájás gyengesség mellett zajló megindult szülés van, vagy akkor próbáljuk ezt kevésbé medikálisan megfogalmazni, egy kicsit lassúbb mederben halandó megindult szülésről beszélünk, egy elhúzódó bevezető szakaszról beszélünk, vagy mondjuk nagyon erős jóslófájások vannak, amiben ugye nagyon nem lenne jó belenyúlni, mert lehet, hogy egy hét múlva fog ez a kisbaba tök szépen, tök gyönyörűen megszületni.
ennek a megítélése sokszor én azt gondolom, hogy nagyon tapasztalt szülés körüli segítőknek sem könnyű. Nagyon sokszor ez időtengelyen ítélhető meg, tehát ilyenkor általában ez nem 10 perc alatt, meg nem fél óra alatt, hanem akár így órák alatt dől el, hogy melyik irányról van szó, és miben tudjuk támogatni az anyukát. Így például, ha nem jól ítéljük meg a helyzetet, itt tényleg lehet ez egy rossz döntés, hogyha ebben az esetben oxitocint adunk, de hozzáteszem, hogy mivel a szülés mindig összetettebb és mindig speciálisabb szituáció, mint nagyon sok más orvosi helyzet, és nagyon sok más orvosi körülménynek a mérlegelése. Itt nagyon fontosak azok a személyes faktorok is, hogy az anyuka végül hogy boldog ezzel a történettel, vagy a leendő anyuka hogy boldog ezzel a történettel. Tehát én nagyon sok olyan helyzetre emlékszem, hogy ügyeletes orvosként ez gyakorlatilag egy rossz hírközlése volt, hogy hát ez még valószínűleg nem az, és tényleg nagyon részletesen elmondtuk, hogy mit fog érezni, amikor tényleg beindul, és hogy ezt nagyon nehéz valakinek elmondani, aki már nagyobb pszichésen be van ebbe vonódva, aki nagyon megéli ezeket az érzéseket, és gyakorlatilag azt érzi, hogy az egészségügyi dolgozók nem hisznek neki. Tehát, hogy ugye ebből lesznek aztán a 3 napig szültem szüléstörténetek, amelyek aztán nagyon riasztóak mindenki számára. Na, szóval ez például szerintem egy nagyon jó példa arra, hogy mennyire nem egyértelmű ennek a megítélése. Aztán a szülés vége fele, a piheny és légyhálás szakasznak a megítélése, ami szintén nagyon benne van a köztudatban, és nagyon szuper, hogy benne van a köztudatban, mert az egyetemi tankönyv is így kezdi, hogy egyébként, ha még itt esetleg ki is alakul egy fájás gyengeség, a fájás gyengeség kezelése is első lépésben a vajudónak a kalorizálása, tehát hogy megfelelő vércukorszintje legyen, a megfelelő folyadék és ionháztartásnak a kialakítása, a pihenés biztosítása, és ezt követően merül fel bármi nemű medikális beavatkozás. A piheny és légyhálás szakasz nagyon gyakori, és nagyon fontos, hogy ezt megfelelően támogassuk. Azért fontos azt tudni, hogy ez, bár nem szeretek időkről beszélni a szülés kapcsán, szerintem senki, hogy meddig normális ez a piheny és légyhálás. Szülés körül segít, az fontos, hogy nem hosszú órákig. Tehát, hogy ennyit mindenképp leszögeznék. Az, hogy ez 20 perc, 60 perc, 3/4 óra, 10 perc, 5 perc, ez nagyon egyéni, de semmiképpen nem hosszú órákra kell. Tehát nem több óra. Ha több óra, akkor ez természetesen sok mindent sokféleképpen lehet definiálni, megélni. Én nagyon sokszor azt érzem, hogy így a szülés körüli segítőknek egyfajta öndefiníciója is, hogy ezt aztán medikális szemléletben definiáljuk mondjuk másodlagos fájásgyengeségként. Ugye a másodlagos fájásgyengeség azt jelenti, amikor nagyon jó hatásfokkal zajlik a spontán indult, vagy akár nem spontán indult szülés, és aztán így mintha egy kicsit a mély kifáradna, egy idő után ez a hatásfok, ez csökken. Ezt azt gondolom, hogy nagyon könnyű ezzel a piheny és légyhálás szakasztal adott esetben összetéveszteni. Nagyon sokszor a másodlagos fájásgyengeség épp akkor lép fel, amikor nagyon rapid, nagyon vehemens volt előtte a méztájváltozás, az egész folyamat. Itt is azt gondolom, hogy ez igen, lehet, hogy szemléletbeli dolog. Nagyon-nagyon fontos az is, hogy nagyon sokszor az édesanyának az adott helyzetben való megélése is meghatározza azt, hogy mennyire vagyunk aktívak. Viszont ugyanúgy, ahogy amiről sokat hallunk, hogy ártani lehet beavatkozással, annak az elmaradásával is tudunk sajnos ártani. Igen. És általában, akinek nagyon-nagyon fontos az, hogy ugye ez egy minél természetesebb szülés legyen, annak nagyon fontos motívum az, hogy ő mindent megtegyen azért, hogy a császármetszést elkerülje. És nagyon sokszor ez a két dolog ellentmond egymásnak. Nem tudom, hogy te ezt hogy tapasztalod, Eszter? Igen. Igen, egyébként a császármetszés az egyébként szerintem külön egy egész live-ot megélne, mert egyrészt ugye most aktualitása is van, mert ugye, hogy április az a császármetszésnek a hónapja, és pont mai nap folyamán kaptam meg egy privát üzenetben, hogy miért írok én a császármetszést, én így bemagyarázom,
az anyával, hogy ő most ezért fog majd császárral szülni, mert annyit írok róla, és ennyit olvas róla. Én azt gondolom, és ez nem csak az oxitocinról és a császármetszésről, hanem igazából az összes beavatkozással kapcsolatban az a véleményem, hogy mindegyiknek megvan a helye és az ideje. Tehát a tudomány az nem hülye, és nem véletlenül alakultak ki ezek a beavatkozások. Mindegyiknek van helye a rendszerben, ahogy egy kedves szülésznő ismerősömet idézem, minden szülés körüli segítőnek is megvan a helye a rendszerben. Akkor van probléma, amikor nem a helyünkön vagyunk, akár szülés körüli segítőként, akár pedig a beavatkozásokkal ugyanez a helyzet, tehát amikor nem a megfelelő időben, nem a megfelelő indikációval nyúlnak hozzá, akkor viszont mindegyik tud problémát is okozni. És akkor most egy kicsit olyan kérdést gondoltam így a vége felére, amiről szerintem így önmagában órákat tudnánk beszélni, hogy mi az, amit nehézségként látsz a rendszerben, ami miatt a szükségesnél, és azért erre elég komoly statisztikák is vannak, hogy a szükségesnél többször az így szoktuk miatt nyúlnak akár az oxitocinhoz, akár bármilyen más beavatkozáshoz. Én ebben azért annyiból optimista vagyok, és nyilván abszolút látom, és értem, és érzem, hogy miről beszélsz, és teljesen jogos ez a kérdés, de én azt gondolom, hogy azért most egy nagy változás van ebben. Vitathatatlan. Én ahogy említettem, egy picit több mint 10 éve látom ezt így nagyon testközelből, és én azt érzem, hogy ez alatt a közepesen hosszú idő alatt is már nagyon sok változás történt. Van tényleg egy csomó olyan, mondhatjuk azt, hogy elavult gondolatmenet, amiről tudjuk, hogy már semmiképpen nem képezi alapját, vagy orvosi indikációját egy ilyen beavatkozásnak. Például mondjuk nem kell óránként 1 centiméter tágulni a mészájnak, hiszen tudjuk, hogy lehet, hogy 1 óra alatt nem tágul egyet se, és utána 3 tágul. Tehát, hogy van egy csomó olyan gondolat, ami lassan talán kiveszik, vagy legalábbis átalakul. Kopik. Igen, lassan kikopik, igen. Szóval én azt gondolom, hogy a szülésről alkotott képünk is változik talán, ebben nagyon-nagyon sok szerepe van azoknak a szülés körüli segítőknek, aktivistáknak, akiktől rengeteget hallhatunk arról, hogy mennyi előnye lehet egy beavatkozásmentes szülésnek. Nagyon-nagyon fontos az, hogy ez az egész gondolatmenet így tényleg beívódjon valahogy a köztudatba. Most, ahogy mondtam, szerintem átmenet van, és változásban vagyunk, és mint minden ilyen változás, azért az hoz sok szélsőséget is magával. Valószínűleg erre is szükség van ahhoz, hogy változás legyen. De azt gondolom, hogy szűkebb rétegek tényleg nagyon hajlamosak akár harctérként tekinteni, így a beavatkozások témájában a szülőszobára, vagy a szülés intézményére. És ezt nem tartom helyesnek, de még inkább azért sem, mert teljesen más erről elvisíkon beszélgetni, gondolkozni, és most még nem is arra akarok kiukadni, hogy ennek a felelősségét vállalva ott állni a szülőnő mellett, hanem inkább a szülőnők, az anyukák szemszögéből tekintve, hogy nagyon sok minden nagyon hangzatos, de az, hogy mi valóban érettek vagyunk-e erre, vagy nem is akarom ezt egy ilyen pozitív, vagy jobb, vagy rosszabb átmenetbe, vagy eszembeállításba hozni, de hogy egyáltalán tényleg ennyire tudunk-e nem pragmatikusak lenni a szülőszobán. Na, így próbálom, remélem, hogy így szerintem teljesen is. Hogy mire gondolok, és azért azt gondolom, hogy nagyon hangosak azok a hangok, amelyek azt mondják, hogy minden menjen a maga ütemében, nem csak akkor, amikor tényleg annyira szerencsések vagyunk, hogy minden annyira flott, hogy senkibe fel sem merül, még a legmedikálisabb szemléletű segítőkben sem, hogy belenyúljanak a folyamatba, hanem
egyéb helyzetekben is, de hogy tényleg erre vagyunk-e felkészülve, hogy az egész életünk, a hétköznapi pörgésünk, a minden le tud-e ennyire csendesedni egy ilyen egyébként nagyon fontos és szakrális esemény körül, ami nyilván csodálatos, ha meg tud történni, de azt gondolom, hogy sokkal kevesebb szer, mikor benne vannak a nők a folyamatban, akkor élik meg ezt, hogy tényleg erre van szükségük. Nem tudom, hogy ezt te hogy látod, ezt te hogy tapasztalod. Egyrészt a változást azt én is nagyon látom és érzem, és ami nekem külön egy ilyen pozitív megélés, hogy egyrészt az, hogy van tényleg egy most jövő generáció, egy orvosváltásban is egy generáció, vagy na, szóval kezdem előről. Az orvosok között is egy generációváltás megy, és ez rengeteg újdonságot hoz be. Viszont látok olyan idősebb orvosokat, tényleg 30 plusz évvel a hátuk mögött, 30-40 évvel a hátuk mögött, akik szintén változtatnak. Tehát, hogy ők nekem ilyen persze a fiatal orvosok, mint amilyen te is vagy, tényleg, meg akik most jönnek ki az egyetemről, tök jó, hogy látszik az, hogy ti már másképpen gondolkoztok, de az, amikor egy idős orvosnál látok egy ilyen váltást, az mindig ilyen extrém módon megmerengeti a szívemet. Az pedig, hogy ez a csatatér. Ugye nekem van egy ilyen mondatom, amit elég sokszor el szoktam mondani, hogy egy baba és egy gyerek sem szeretne csatatérre születni, és értem azokat a hangokat, akik háborúra készítik fel az anyákat, mondjuk így, viszont semmiképpen nem tartom előremutatónak. Mert amikor én dúlának tanultam, akkor azt mondták nekünk, hogy képezzünk egy burkot az anya köré, és hogyha bent van az édesapa, akkor így a család köré, és hogy akkor meg tudjuk őket ezzel a burokkal védeni valamelyest a külső dolgoktól. Viszont én erre már akkor is azt mondtam, és az elmúlt évek tapasztalata meg szintén ez felé húz, hogy hiába akarok én burkot tenni a család köré, hogyha a bent lévő egészségügyi dolgozó, orvosok, szülésznők, csecsemősök, bárki rosszul van abban az adott szituációban. Azt érzi, hogy nem bíznak benne, azt érzi, hogy őket támadják, stb. Akkor már bocsánat, de cseszhetem a burkomat, mert tehát, hogy ha már én burkot kell, hogy képezzek, akkor az egész szülőszoba köré kellene, hogy egy burkot képezzek. Mert hogyha egy valaki nincs jól, és most mondhatom azt, hogy az kb. Mindegy, hogy ki, akkor az kihatással lesz mindenki másra, aki bent van. És meg tudja egy olyan egészségügyi dolgozó is akasztani a folyamatot, akinek mondjuk volt egy nagyon-nagyon nehéz előző szülés kísérése, meg tudja akasztani mondjuk egy édesapa jelenléte, vagy mondjuk egy édesanya jelenléte, tehát mondjuk az anyukának az édesanyja van bent, és ő is meg tudja akasztani, illetve a szülőnő önmaga is meg tudja akasztani nagyon erősen ezt az egészet. Szóval, hogy annyira sok összetevős ez a kérdés, és tök jó látni tényleg a változásokat, és nagyon örülök annak, hogy egyre több ilyet élek meg, én is. Ami egyébként az egyik legérdekesebb, és a mai napig nagyon szívesen hozom fel, hogy az eddigi, én azt gondolom, hogy legszebb szüléskísérésem az egy állami kórházban volt. Amikor azt mondják, hogy mert hogy állami kórházban nem lehet szépen is jól szülni, és nem lehet jó szülésélménnyel gazdagodni, de lehet. Ahogy magánrendszerben is lehet rossz szülésélmény, sőt, még ide behoznám az otthonszülést is, mert akkor is egy ilyen nagyon unikornis puki illatú csillámfelhő valami van téve, pedig hát az sem az, ott is szülnek, és a szülés az nem egy egyszerű dolog. Mindegy, nagyon-nagyon hosszan tudnék erről beszélgetni, hogy mi miatt
alakulhatott ki ez az egész, így szoktuk, a sietetéstől kezdve a túlterheltségen át a... Abszolút, de én azt gondolom, hogy ez egyértelmű, hogy az így szoktuk, meg az, amikor valami tényleg nem individuálisan, és tényleg nem a szakmai körülményeket átgondolva történik, az semmiben nem jó. Tehát, hogy nem csak az oxitocin alkalmazásban, de ez az orvoslásnak szerintem minden szegmensében elmondható. Én azt gondolom, hogy azért nehezebb a szülés körül ennek a megítélése, mert nagyon sokszor hiányoznak azok a nagyon exakt pontok, amik alapján ezt lehetne mérlegelni, és erre jön rá az a réteg, amit itt picit próbáltam behozni, hogy mi a jó szülésről alkotott képünk. A gyors szülésből, mert szerintem még ez biztos, hogy ez volt a nem tudom, 80-as, 90-es, 2000-es években, hogy az ilyen dinamikus, lemegy, minden jól van, oké, az a jó. Most nyilván egy teljesen más irányba haladunk, most a jó szülés az a természetes szülés, aztán, hogy ez a hüvely szülésben áll meg, vagy a beavatkozásmentes szülésben, vagy kinek miben, ugye ez is nagyon egyéni. Én annyit tennék még talán ehhez hozzá, hogy ez szerintem egy óriási nyomást is tesz a nőkre, és egy óriási teljesítménykényszert, hogy igen, mit sikerült elkerülni, mit nem sikerült elkerülni. Úgyhogy amit én mindenképp hozzá szeretnék tenni, hogy összességében szerintem a legfontosabb az, hogy mindenki próbáljon magába bízni, és magát tényleg felvértezni, és hogy valahogy ne rossz hiszeműen legyünk ebben benne. Nyilván nagyon fontos, hogy legyen alapvető képe az embernek arról, hogy hova készül, hogy milyen egy szülés, hogy zajlik. Még az sem baj, hogyha valamilyen szinten van elképzelése. Itt szerintem érdemes arra fókuszálni, hogy mit szeretnénk. Tehát nem arra, hogy mindenáron el szeretném kerülni a burokretesztést vagy az oxitocint, hanem hogy mi az, amit én szeretnék. Tehát szerintem ez egy nagyon-nagyon fontos különbség. És hogy igazából az, hogy ugyanakkor meg így pozitívan próbáljunk azért így tekinteni, hogy merjünk kérdezni, hogy szerintem megfelelő stílusban, megfelelő csomagolva, és most nyilván nem arra gondolok, hogy a szülés óráiban valaki ebbe óriási intellektuális teljesítményt tud vagy akar pakolni, hogy milyen körmondatban meri feltenni azt, hogy tényleg kell az oxitocin, de a lényeg az, hogy szerintem megfelelő stílusban, és nem rossz hiszeműen, én azt gondolom. És nem támadóan. Igen. És nem követelőzően, és nem az asztalcsapkodok, és nem tudom mi, igen. Akkor ezzel nagyon-nagyon egyetértek. Én azt szoktam mondani egyébként az anyáknak, hogy legkésőbb a szülőszoba ajtóba tegyük le az elvárásokat. Rohadt nehéz, de tegyük le azt is, amit a világ tett ránk, tegyük le azt is, amit mi saját magunkra pakoltunk. És azért beszélek többes számba, mert ezt dúlaként is meg kell tennem minden egyes alkalommal. Igen. Mert mondjuk van egy olyan hely, ahol mondjuk a legutolsó kísérésem nem sült el olyan jól, vagy nem, én is mondjuk az én megélésem sem volt annyira pozitív, aztán visszamegyek, következő alkalommal ugyanúgy tiszta lappal kell mennem, mert az anya, aki mellett ott vagyok, nem érdemli meg azt, hogy egy előző valami miatt én azt oda becipeljem. És mondtad ezt a milyen a jó szülés dolog. Erre is van egy ilyen kis mondatocskám, amit egyébként többen, ha jól tudom, már át is vettek tőlem, hogy az a jó szülés, amit az anya annak él meg. Ez így van, ez szerintem egy szuper tök mindegy, hogy az. Császármetszés, beavatkozás, nem beavatkozás, oxitocin, gátmetszés, tök mindegy. Programozott császármetszés, sürgősségi, kétkesztyűs, teljesen mindegy. Ha az anya azzal a történettel jól van, akkor ezek az erőszakos szemfelnyitogatások, ami néha azért előfordul a mai világban, mert ez de neked az rossz volt, de neked az rossz volt, tehát hogy ennek nem túl sok értelme van. Én legalábbis ezt gondolom. Abszolút, és valószínűleg az lesz, és az tud jó szüléssé válni, amiben az anya megtartottnak és informáltnak érezte magát, és ebben nekünk is nagyon nagy
szerepünk és felelősségünk van, tehát hogy ez elvitathatatlan, de igen, nagyon fontos, hogy utólag sem se vegye aztán kétségbe a világ azt, hogy ez így ahogy volt, lehetett jó. Lehetett jó. Igen. Igen. Hú, nem tudom, hogy van-e még bármi, amit így hozzá fűznél ehhez az egészhez. Így az oxitocin témája akár. Én azt gondolom, hogy nagyon sok pontos gondolat elhangzott itt a végén tényleg. Tehát, hogy jókor, jó helyen adva, mind az oxitocin, mind más beavatkozás abszolút olyan, aminek helye van a szülésben. Tényleg nagyon fontos az edukáció, de legalább ennyire fontos az elfogadás, amit Eszter is hangsúlyozott. Igen. Szuper. Szerintem ez egy tök jó végszó lett. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál, és hogy vállaltad ezt a live-ot. Ha olyanok lesznek a visszajelzések, akkor lehet, hogy lesz még folytatása. Ha bárkinek bármi kérdés esetleg felmerült, akkor a posztok alatt nyugodtan írjátok meg, és akkor akár a doktornő, akár én pedig, hogyha az én kompetenciám, akkor válaszolni fogunk. Illetve remélhetőleg sikerül lementenem ezt a live-ot, és akkor visszanézhetővé is válik az egész. Szerintem ennyi. Nagyon szépen köszönöm még egyszer. Nagyon köszönöm én is. Köszönöm neked is, Eszter, meg mindenkinek. Köszönjük mindenkinek, aki itt volt, és akkor jöhetnek a kérdések majd a poszt alá. Sziasztok! Sziasztok! Köszönjük!